Sziasztok, Noémi vagyok a Speciál 99-től. Saját márkás kerékpárjainkból eddig még csak 3 félét láthatatok, de van még pár a tarsolyunkban. Ma az egyik legnépszerűbb modellt fogjuk nektek bemutatni, a Speciál 99 E-Runnert, amiből tavaly közel 100 darabot adtunk el. Íme! For all the things I didn't know, the pain, the hurt, I let it go. I start to believe in myself and life will be sweet again, so sweet again. Ez az összecsukható elektromos kerékpár számos előnnyel bír, amit most meg is mutatok nektek. Ahogy láthatjátok, nem hagyományos vázzal rendelkezik, hanem már egy sportosabb, modernebb és dinamikusabb külsőt kapott. Teljes alumínium váza miatt csupán 21 kg. A 250 wattos hátsó agyba beépített motorját egy 36 voltos 10 Ah Samsung gyártmányú lítium-ion akkumulátor működteti, a hatótávja ezáltal 40-55 km. A maximum sebessége 25 km/h, 20 szolos kerekei ellenére a terhelhetősége 120 kg. Első teleszkópjainak köszönhetően gördülékenyebb kerékpározást biztosít a magyar utakon is. Első és hátsó tárcsafékei jobban ellenállnak a környezeti hatásoknak, mint a hagyományos féfékek. Elsős időben vizes utakon is megbízhatóan működnek. Hétsebességes sima nóváltójával mindenki könnyedén megtalálja a számára megfelelő hajtási erősséget. A kormányon elhelyezett LCD kijelző segítségével állíthatjuk az 5 fokozatú rásegítést, valamint az aksiról működtető első és hátsó lámpát. Itt láthatjuk a megtett kilométerek számát, a kerékpár aktuális sebességét és az akkumulátor töltöttségi szintjét. Hátsó csomagtartója alaptartozék, lehet kérni hozzá hátsó kosarat és gyors kioldású első kormánytáskát is. Rendeléskor lehet kérni gázkarral. A mi családunkban már több mint 6 éve van használatban egy korábbi modell, így saját tapasztalatból mondhatom, hogy ez egy igen megbízható, praktikus és könnyen használható kerékpár. Mi ezzel járunk boltba dolgozni és kisebb túrákra is. Sosem okozott csalódást, egy igazi kis kedvenc lett. Összecsukható, így könnyen befér személygépkocsiba, lakóautóba és lakókocsiba is, hiszen összecsukott állapotában csupán 68 cm magas, 46 cm széles és 92 cm hosszú. Megmutatom, hogy lehet összehajtani. És már kész is! Az aktuális árért és további információkért kattintsatok a videó alatti linkre. Reméljük tetszett a videónk, és velünk tartotok legközelebb is. Addig is balesetmentes közlekedést kívánunk! Sziasztok!